Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Beszélgessünk őszintén videóblogjában, ennek is az első adásában, ahol Szerencsés Szabolcs üzletember a vendégem, aki egyben influencer is, és akivel meg annyi közéletet érintő és a társadalom inger küszöbét többszörösen megütő témát fogunk boncolgatni. Úgyhogy bele is kezdenék az első témánkba, ami konkrétan a magyar fiatalságnak a gondolkodása. Ez kiterjed nyilván az oktatásra, a mindennapjaikra, az, hogy milyen ideológiát követnek, a többség inkább hova csapódik, akár a tizenévesek, akár a 20-as éveinek elén járó fiatalok. Nyilván most a Pride úgymond heteiben ez eléggé aktuálissá vált, főleg a szexuális orientáció. Úgyhogy arról kérdeznélek téged, Szabolcs, aki már a TikTok közösségi platformon eléggé kritikusan élte bizonyos liberális hangot megütő felhasználóknak a tartalmára, hogy miért kritizálod pontosan te ezt az egész ideológiát, és mi a célod ezzel? Ja, hát a szivárványos egyesületben én azért nem kötöttem bele, és ez valami, és tudatos is volt, mert hogyha egyszer te mersz mondani bármilyen jellegű nemű kis apró kritikát neki, akkor a világ hisztériája kitör. Tehát te onnantól kezdve te meg lesz egy gyalázva, tehát te nem mondhatod el a véleményedet, jó? Tehát nekik van egy véleményük, itt mindenki egyenlő, a homoszexuális, a heteróval mindenki egyenlő, minden téren, de hogyha te megmered mondani, hogy te hetero vagy, és ezt te felmered vállalni, akkor te meg vagy kövezve. Tehát én tudatosan amúgy ezt TikTokon nem is vállaltam be ezt a kört. Annak ellenére, hogy ahogy felkerültem a platformra, és csináltam egy-két őszinte videót, érthetetlen módon rögtön a biszexuális és a transzexuális csapat támadott be engem úgy, hogy az égvilágon semmilyen rosszat nem mondtam róluk. Tehát ez egy igazán furcsa és egy kellemetlen tapasztalat volt számomra, de nem csak belém. Miért te is tudod, én nem is egyedül regisztráltam fel a TikTokra, hanem az egész csapatunk, az egész tényleg céges partner, amit felregisztráltak, mindenkibe, ezek gyakorlatilag a szivárványos fanok kötöttek bele, és rá kellett jönnünk arra, hogy igenis van bennük én azt mondom neked, hogy egy organikusan elültetett irítség, mert ez ösztönszerűen jön belőlük. Nekik ez az a gyűlölködés, amit már tapasztaltunk, ugye te is, meg én is, hogy hiába mondod a véleményed egyébként tényekkel alátámasztva, és igazából a vak is látja, hogy nyilván amit mondasz, annak van valóság alapja, egyszerűen úgy, ahogy van, elítélnek, mert nem azon a gondolkodásmódon vagy, amin ők. Tehát ők addig toleránsak, amíg ugyanúgy gondolkodsz, mint az ő közösségük, ez szerintem mind a kettőt. Igen, de várjál, Pali, de az a legjobb az egészben, hogy nálunk a tolerancia maximális fokát megkapják, hiszen én rossz szavunk nem volt ellenük. De ők van. Ennek ellenére, ők ezt jogosnak érzik, hogy viszont egy olyan emberbe belekössenek, aki azért nem is radikális nemzeti tudattal rendelkezik, de egy egészséges nemzeti tudattal rendelkezik. Talán azt mondhatom, hogy egészséges értékrendel rendelkezem. És milyen kemény az, amikor ők éreznek egy olyan nyomóerőt magukban, hogy nekik az ilyen emberekbe bele kell állniuk. Nekik ezeket kommentálni kell. Így van. És teljes mértékben elnyomják, mondom, azt a vélemény buborékot, amit, hát nem is buborékot, azt a vélemény közeget, amit mi egyébként, ahogy te is mondod, nem az ő bántásuk felé irányul, hanem egyszerűen egy másik álláspont, akár vallási, akár ideológiai, akár nemzet, teljesen mindegy, hogy milyen úgymond vonzatú ez a dolog, de egyszerűen az, hogy te nem fogadod el ezt az úgymond toleranciát, ami hát igazából meg is bukik ezzel a tényen, hogy a mi gondolkodásunkat ők nem fogadják el. Ez azért kicsit ellentmondásos, én úgy gondolom. És megint azt hangsúlyozom, hogy én nem vagyok ez az LBGTQ-nak az ellenfele, a jelképe, tudod? Tehát mi nem azok vagyunk, akik nyilvánosan beléjük kötnek. Ezért sem értjük azt, hogy gyakorlatilag ők miért kötnek belénk. Tehát mi nem is hecceljük őket, nem provokáljuk őket. Nem beszélünk hozzájuk, nem kommentáljuk azt, amiket ők csinálnak. Tudatosan megpróbáljuk őket elkerülni, és inkább olyanokhoz próbálunk kommunikálni TikTokon, mint te, és ez alapján te meg is találtál engem, és azonos volt a rezonancia, és elkezdtünk egy baráti beszélgetésbe belemerülni.
Nem, hát ebben teljesen így látom, hogy egyszerűen, ha ki is akarod őket kerülni valamilyen más úton, módon, hogy ne találkozz ezzel a jelenséggel, akkor is rád erőszakolják. Tehát nekem ez volt talán a legnagyobb olyan zavaró faktora az egésznek, hogy csak azért is bele a pofádba, itt van, agresszívan, lásd a reklámokba, a hollywoodi filmekbe, a plakátokon, a mesefilmekbe, az iskolakönyvekbe lassan ma ott tartunk. Tehát itt már azért tényleg szerintem elmondhatjuk azt, hogy mindenhol, és ahogy te is mondod, még azokat a témához egyébként közömbösen állókat is megtalálják, akiknek semmi közük hozzá, se negatív, se pozitív formában, egyszerűen csak azért is lenyomják a torkodon. Ez egy kicsit már azért megüti azt a normális ember inger küszöböt, ami egy normális társadalom egyébként szerintem jelen kell, hogy legyen. Abszolút, abszolút. És hát sajnos, hát így mondom, hogy sajnos ugye a fiatalok, főleg az ilyen 14, 18, akár 20 éves közötti tinédzserek és középiskolások, akiket valljuk be azért abban naív közegbe tartoznak nyilván a koruk által, akik nagyon befolyásolhatóak. És nyilván ez úgy van kommunikálva, hogy ez szép, tökéletes, meg ez egy nagyon jó dolog, hát akkor már a nevükben is. Tehát love is love. Pride, büszkeség, fesztiválja. Hát figyelj, én azt nem tartom szerelemnek, amikor egy 60 éves öreg ember egy 13 éves kislánnyal csókolózik az utcán. Tehát azért itt kicsit már előjönnek azok a pedofil és jogi következmények, amik ezután járnak, és hát nem tagadhatjuk el, hogy egyébként ez is beletartozik a love és love csokorba, mert ők is ezt képviselik, hogy minden. Hát meg mondom, tehát ez a furcsa játék, hogy most bocsánat, de mi heterok nem lehetünk büszkék, ami nem, tehát tudod, ez az érdekes csavar, hogy nem, ők a büszkék, a homoszexuálisok a büszkék, ez az igaz szerelem, ez a nagy szerelem, ezt kell kirakni a plakátokra, ez a Coca-Cola üzenete is. Ez, ami már furcsa, hogy akkor most tényleg akkor kezdünk el mi heteró kicsit, kezdjük el szégyelni magunkat egy kicsit, hogy mi egyáltalán heteró vagyunk. Érezzük magunkat kellemetlenül, lassan már ott tartunk. Igen. Igen. Mert hogy egy szexuális tehát orientáció, minden, nem tudom, hogy lehet büszkeség. Itt ez a kérdés, hogy mi mindenképp azonosulnunk kell ezzel a gyakorlatilag homoszexuális propagandával. Mert ugye ők ezt mondják, de a Coca-Cola is ezt mondja, neked mindenképp azonosulnod kell ezzel. Neked a homoszexuális embereket mindenképp el kell fogadnod, ha nem, te egy rossz ember vagy. Te társadalomnak ki kell, ezt hogy lógj. El a fejedben. Te társadalomnak ki kell, hogy lógj. Nem ők lógnak ki, neked kell kilógnod, ha te nem értesz velük egyet, ha te nem fogod a véleményüket. Ez valami félelmetes ebben az egészben. Így van, rossz érzést keltenek benned, hogy te egyszerűen egy sátán vagy, mindenféleképpen neked rosszul kell érezni magad emiatt. Mindez úgy, hogy te nem támadtad őket? Semmi. Te tök egyszerű, közömbös ember néha, hát szoktam látni Facebookon, és olyanokat kap, hogy borzasztó anyukák, tehát szülők, akik egyszerűen azt mondják, hogy a 14 éves lányom ne menjen már olyan homoszexualitás propagáló műsorokra a színházba, amit ő nem engedélyezett, és olyanokat kap, hogy borzasztó. Tehát még jó, hogy nem lincselik meg, hogyha találkoznak velük az utcán, olyan hangvételű kommenteket kapnak így reakciókba, tehát borzasztó. Borzasztó ez a úgymond megítélés az ő részükről, és azt kell, hogy mondjam, tényleg, tehát a fiatalok olyan szinten célpontba kerültek, ilyen szempontból, hogy nekik kell ezt tovább vinniük, mert láthatóan egyébként őket célozza meg ez az egész lobby, és én azt látom, hogy egyébként a legtöbben... De sikerült, tényleg, tehát ez sikeres. Maximálisan, tehát a Momentum tudom egyébként felhozni, mint úgymond ilyen konkrét tényező, akik maximálisan rátelepedtek egyébként erre a témára, és konkrétan ezzel kampányolnak, ami hát nyilván most rájuk tartozik, csak nekünk, mint jó érzésű embereknek azért nézni kell a társadalomra vetülő következményeit ennek, mert nyilván gyerekeink, akik ebben a társadalomban fognak fölnőni, meg nőnek fel, hatalmas nagy hatással lesz rájuk. És ez én úgy gondolom, hogy ez egy nem csak most, már pár éve is egy nagyon veszélyes faktora volt a oktatásba már beépülő úgymond propagandának, és én úgy gondolom, hogy a fiatalok szempontjából, vagy azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon óvatosan kell azt megfigyelni, hogy például az iskolákban milyen rendezvényekre viszik el a fiatalokat. Abszolút.
Abszolút, meg a fiataloknál is már észrevettem, hogy tényleg, ahogy csak megmersz említeni egy topikot, nézzünk most itt TikTok-kereket, akikről említesz bármilyen témában egy negatív információt, tudod, mivel jönnek vissza, tudod, mivel vágnak vissza. Hozzá sem fűztem az ő nemi vonzódását, az ő szexualitását, tudod, mivel vágnak vissza? Te homofób vagy? De egy akkor már nem ér annyit a szabad. Akkor igen, már nem ér annyit a szabad. Ha van egy adott téma, és teljes mértékben nem vitatod az ő szexualitását, ők jogosnak érzik azt, meg a fiatalok úgy vágjanak vissza, hogy te egy homofób vagy, bocsánat. Te egy rohadék homofób vagy. Akkor már nem vagy ember számba véve, Szabolcs, ha már ez így. Nem, akkor neked már nem más vagy. A gondolkodásod, akkor te nullán vagy. Tehát a te szavazatod, véleményed, hozzáállásod, akkor már nem számít, akkor ne is legyél egyébként a közösségi médián aktív. Tök mindegy, hogy te mit csinálsz, hogy te felépítettél egy tök jó működő üzletet, te közélettel foglalkozol, te bármilyen termékeket. Tehát teljesen mindegy, a te szavad ezentúl az ő szemzőkből nem számít. És Pali, tudod, mi a döbbenetes? Én amúgy több meleg srácot is ismerek. Én elmondom, neked viszonylag sok meleg srácot ismerek. Engem követnek ők Instagramon. Rám is írnak, többségük hozzá kell tegyem, ezek normálisak, tehát tisztességesen, normálisan kommunikálnak velem, ezek nem nyomulnak rám, ők felfogták, hogy én hetero vagyok, és tényleg ki tud alakulni egy normális haveri szintű beszélgetés, egy teljesen normális beszélgetés. Intelligensek. Most figyelj, de ezek intelligensek, és most figyelj, Pali, ezek a srácok rettenetesen szégyellik ezeket a proud hisztis hülye gyerekeket. Rettenetesen szégyellik, és tudod, mi az igazság? Nekik valóban más a szexualitásuk, ők valóban homoszexuálisak, de ők valóban az a réteg, akik tényleg be akarnak amúgy illeszkedni, nem akarnak segget részállni az utcán, nem akarják felhívni magukra a kötelező figyelmet, hogy minden figyelem rájuk terelődjön, nem vezetnek arról blogot, hogy éppen vagy pénisszel keltek fel aznap, mert ugye erről már külön blogok vannak, már ezek külön hírértékek, amiket százezrek követnek, ők normális, be akarnak illeszkedni, jó munkájuk van, jól öltözöttek, tanultak, intelligensek, normális párkapcsolati életet akarnak élni. Na most, ha ezt nézzük meg, az egész LMBGTQ szervezet, az ő egyéni életüket amúgy abszolút megnehezíti. Tehát nézzük meg amúgy az alapvető funkcióját. Valóban működő ez a féle funkció, amit ők reklámoznak, hogy fogadjuk el a másikat? Vagy ők azok, akik felettünk állnak heterókon, és azon homoszexuálisak felett is állnak, akik ők nem verik az asztalt. Mert neked az asztalt kell venned, ha te homoszexuális vagy. Neked az utcán kell lenned, neked illegetned kell magad, neked kereszteket kell gyaláznod, neked vallási szimbólumokat kell gyaláznod, mert te így tudod megmutatni, hogy te igenis számítasz, és te be akarsz illeszkedni. Ez egy az egybe a feltűnési viszketegségnek tudom egyszerűen betudni, mert valóban így van, ahogy mondod. Egy értelmes párt, egy Momentum, ahol amúgy vannak úgy szintén értelmes srácok, miért áll a hisztéria mögé? Miért nem áll a valódi ok mögé? Hogy tényleg segítse azokat az embereket, akik tényleg úgy érzik, hogy ezen nem tudnak változtatni. Ők nem akarják ezt a hisztériát. Miért csak a hiszti hangját lehet hallani, és amúgy a normális tényleg olyan homoszexuálisok, akik engem is követnek, és értelmesek, intelligensek, miért nem mögéjük állnak? Így van. Nem, hát figyelj, mondom, akit nem érint ez a hiszti, ez a közösség, az nem is keveredik szerintem ilyen közösségben, meg ilyen szervezeteknek a mindennapjaiba, mert ő arra koncentrál, amit ő valóban el szeretne élni, és nem az ő szexualitására akár akar rátelepedni, és ezt kitűzni mindenhova a homlokára, hogy szevasztok, meleg vagyok, fogadjatok el. Nem, ugyanúgy megy szerintem ő ugyanúgy más emberhez oda, mint egy heteró, és ugyanúgy elkezd beszélgetni az időjárásról, a közéletről, a nem tudom... Meg nem haragudjatok, nincsenek elnyomva. Tehát hagyjuk ezt a dumát, hogy ők el vannak nyomva. Tehát miért lennének elnyomva? Nekem is van egyébként egy homoszexuális munkatársam, tök jól el vagyunk, szakmailag le a kalappal, semmi hátrányt nem szenved. Ugyanúgy mert hogy azt mondja, hogyha lesz már egy férfit az utcán, vagy elkezdi foglósni, akkor mások megnézik, ne haragudj! Én heteró férfiként nem smárolgatok le nőket az utcán,
mert van egy alapvető értékrendem, hogy nem az utcára tartozik, hogy kinek a segít fogdosom, vagy kinek a csöcsét fogdosom az utcán, hanem azt otthon elintézi az ember. Az, hogy megfogom a kezét, vagy az, hogy mellette sétálok, az egy társadalmi norma. Az nem egy társadalmi norma, már a hetero körében sem, hogy gyakorlatilag dugnak az utcán. Mert a bulizóhelyek mellett elmész este, ott aztán hirtelen miközben mész elsőt, már azt sem csinálják, húzzák ki gyakorlatilag a kezüket a női gatyákból, ahol turkálnak gyakorlatilag az utcán. Így van, így van. Tehát ez a heterók részéről sem elfogadható, én úgy gondolom, mert ahogy te is mondod, vannak olyan társadalmi normák, amik lehet, hogy iratlan szabályok egyébként, de minden intelligensebb ember tudja, hogy ilyet nem csinálunk. Nálam, én ugye gasztronómiában dolgozom, én engem attól is kiráz a hideg, egyszer rosszul vagyok, ha egy heterópár kezd el locsmárolni egy asztalnál, mindenki őket nézi, kellemetlenkedik, mocorog, mert egyszerűen nem oda való. De én ezt nem is értem, hogy ez hogy alakult ki ez a kultúra. Vagy te ezt érted, hogy alakult ki ez a kultúra? Én nem vagyok idős, én 28 éves ember vagyok, de valahogy én és a környezetemben nem, tehát oké, fiatalon, 16-18 évesen, a ZP-ben, vagy a Rio-ban, vagy valamikor bulizás közben be vannak nyomva a fiatalok, és márogatnak a táncszeren, az egy másik dolog. Megesik, de az, amikor persze. Már az utcán, meg az, amikor már te is egy felső kategóriás étteremben dolgozol, csinálják mindezt, nem értem, hogy ez, hogy lehet, hogy ez a különbség. Nem illik oda, egyszerűen mindennek megvan, én úgy gondolom, a hely és ideje, és ez nem, és ez vonatkozik minden hetero, homoszexuális, transzexuális emberre, teljesen mindegy. Ezek olyan alapvető dolgok, amit én úgy gondolom, hogy az egész társadalomra vonatkoznak, és egyszerűen abszolút. Kellemetlenséget keltenek másokban. Tehát az, hogy ők vannak ott egyedül, az egy dolog. És ezért is mondom azt, hogy a négy fal között otthon mindenki úgy, ahogy szeretné. Tehát itt van azért a különbség, hogy ez nem ellenük irányul. Szó se volt erről, nyilván rá akarják húzni, mert ezzel is úgymond el akarják nyomni azt a ellenkező véleményt, amit mi képviselünk. De ettől függetlenül, ahogy te is mondod, vannak olyan viselkedési elvárások, amit az ember egyszerűen nem léphet át. És válaszolva a kérdésedre, hogy szerintem miért van úgy, azért, mert az emberek annyira levetkőzték a gátlásaikat, egyszerűen ebben a szabad világban, ahol sajnos már teljes mértékben kiteljesedett a liberalizmus, nincsenek az emberekben szabályok, saját maguk által felállított szabályok, hogy tegyük fel, nem eszek édességet, most ilyen tök egyszerű sztereotípiákat mondok, leszokok a cigarettáról, nyilván olyan dolgok, ami az ember életében kicsit nehezebb, hogy megtegye, lefekszem korábban. Ezek olyan az ember által, saját maga által felállított szabályok, amihez önakarat kell. És az igazság, hogy jelenleg az YZ generációnak annyira nincsen önuralma, hogy nem tudja felállítani se ezeket az alapvető szabályokat. Az egy másik dolog, hogyha otthon a szüleitől nem kapja meg, ez egy nagyon sajnálatos és szomorú dolog egyébként. Én úgy gondolom, hogy kell a szülők részéről a nevelés folyamata által ezeket megtanítani. Viszont én úgy gondolom, hogy az életben, a mindennapi nagybetűs életben az embernek ezt meg kell tanulnia, különben olyan szétszórt és sikertelen lesz az életében, amikor már a 20 éves éveit végén és 30 évei elején. Ne is csak a szétszórtságról beszélünk, vagy a sikertelenségről. Pont nagyon szeretnek egy mondatot, egy nagyon demagóg mondatot ismételgetni az LBGTQ-s egyesület, hogy jaj, hát visszamegyünk a középkorba, jaj, hát visszamegyünk a régi sötét időszakba. Most már más világ van. Én ezt ugyanezt meg szeretném kérdezni a liberálisoktól. Ne haragudjatok, visszamegyünk a középkorba, netán az ókorban, amikor barbár rendszerűséget romboltok egy BLM-es zászló alatt, és azt mondjátok, hogy azért fosztogattunk, és azért gyújtogattunk fel házakat, mert hogy mi rabszolgasorsban voltunk x évvel ezelőtt. És ők 100%-os jogos felhatalmazást éreznek arra, hogy ők nem csak széllopjanak üzleteket, feltörjenek üzleteket, hanem gyakorlatilag bedöntsenek emberi életeket is. A gyilkosságokról ne is beszélj, mert azt a CNN úgy sem közvetítette le. Na, brutális, tehát elfogadhatatlan. És egyébként pont jó, hogy felhoztad ezt a viselkedést, mert kicsit rá is kanyarodnék az LMBT, már annyi betű van, a Black Lives Matter témára, BLM témára,
ahol is az elején le is szeretném azt szögezni, tények alapján, tehát konkrét tények alapján, hogy George Floyd egy drogfüggő bűnöző volt, akiről tudni illik, hogy egyébként én ezt kikerestem direkt magamnak, mert nyilván ezt a CNN és társai nem hozták le. 1998-ban, 10 hónapig ült börtönben fegyveres rablásért, 2002-ben 8 hónapot kokainozásért, 2004-ben 10 hónapot kokainfogyasztásért, 2005-ben 10 hónapot kokainfogyasztásért, 2007-ben 5 évet ismét fegyveres rablásért, mert kirabolt egy 5 hónapos terhes nőt. Na, egy ilyen ember miatt alázkodnak meg több millióan most már világszerte egy ilyen bűnöző előtt, és térdelgetnek le felemelve a kezüket, aki ezeket tette meg. És egyébként amiatt, hogy őt aznap igazoltatták a halála napján, megvan egyébként, megszereztem a teljes felvételét ennek. Nekem végignéztem, figyelj, úgy már teljesen van, más azért. Tehát ott is beszámíthatatlan állapotban volt, nyilván nem kizárta a kokain függősége miatt, hogy be volt drogozva. Meg már majdnem nekiálltam a videó közben számolni azt, hogy a rendőr hányszor kéri meg azt, hogy legyél közreműködő. Én ezt szerintem annyira nem értem, hogy az emberek hogy lehetnek ilyen felelőtlenek. Figyelj, Pali, én ilyen 25-30-ig számoltam, utána pár perc után feladtam, mert láttam, hogy az egész videó 15 perces, gyakorlatilag már csak 30-ig elszámolsz, hogy hányszor tagadta meg a rendőri intézkedést, az már azért eléggé súlyos. Tehát abba gondolj bele, amikor egy bedrogozott állapotban lévő úr gyakorlatilag sorra az ellentétjét csinálja, mint amire a rendőri intézkedés alatt neked amúgy kötelességed lenne, és együttműködőnek kéne lenned. Tehát abszolút sajnálatos, ami történt George Floyd-dal, és ezt ki is fejeztem TikTokon, és információ hiányában abszolút ki is álltam mellette, viszont teljesen más. A 15 perces videó után egyszerűen teljesen más az embernek. És ez azért máshogy néz ki a sztori, úgy gondolom. És azért megmerem kockáztatni, most elég naívan felteszem a kérdést, hogy ha de most Amerikában lenni az Egyesült Államokban, te is kimennél boltokat fosztogatni és embereket vegzálni a rasszizmus legyőzéséért most őszintén. Mert ez a reakció. Nem is értem a reakciót. Ez a reakció az Antifa részéről a részeges, élettelen, igénytelen, anarchista Antifa részéről, akik felkarolták ezt a témát, a rasszizmushoz, meg a George Floyd színéhez köze nem lévő szituációnak. Tehát ha az lett volna a sztori, hogy kirángatja egy fehér rendőr a George Floyd az autóba, és addig térdel a nyakán, kiabálva az, hogy te fekete rohagy meg, most mondtam valamit, akkor maximálisan igazatok van abban, hogy itt rasszista megmozdulás volt úgymond a felbújtó ok. De az, hogy egy visszaeső bűnözőt egyébként egy ismét bűnözés vagy folyamatban lévő büntet alatt igazoltatják, ahogy te is mondod, 30-szor tagadta meg a rendőri intézkedést, és ezután nyilván sajnos egy elég komoly határt átlépve a járőr, rátérdett a nyakára. Nem akarjuk mentesíteni. Nyilván túlkapást történt, de azt ne felejtsük el, hogy George Floyd is először beültették a rendőrautóba, hogy őt elviszik, majd miután ő ordibálva már akkor azt mondta, hogy I can't breathe. Már így akkor van. Azt mondta, hogy nem kapok levegőt. Senki nem térdelt még a nyakán, bocsánat. Senki nem térdelt még a nyakán. Már a rendőrkocsiba ezt elkezdte ordítani, majd utána, miután kirúgdosta szépen a rendőrt, meg saját magát kihúzta a rendőrautóból, kikúszott belőle, ő maga ment le a földre, ugye lekúszott a földre, és próbált elkúszni gyakorlatilag. Nem nagyon adott más lehetőséget sem, ez szerencsétlen, amúgy nyilván túlkapó rendőrnek, hogy rátérdeljen szerencsétlen a nyakára. Persze, hogy brutális volt, tehát nem azt mondjuk, hogy legitim az, amit csinált. Egyáltalán nem azt mondjuk. Azt mondjuk, hogy egyszerűen nem a teljes sztorit vizsgálta az egész világ. Így van, tehát maga a fő úgymond indok és a fő reakció erre az egészre illegitim. Tehát nincs legitimitása maga a Black Lives Matter és bármilyen rasszizmusú mozgalomnak vagy megnyilvánulásnak, mert egyszerűen nem erről van szó. Mondják azt, hogy egy rendőri túlkapás volt egy egyébként visszaeső bűnözővel szemben, nyilván ez maga a gyilkosságot nem mentesíti, én is egyébként elítélek minden gyilkosságot, teljesen mindegy, hogy kiről van szó. Abszolút. Ezt egyébként szintén elmondtam, maga a halálbüntetésben sem hiszek,
semmi olyan cselekedetben nem teszek, akár ember, akár állam, vagy törvény részéről, ami ember életet elvesz. Tehát én úgy gondolom, maga a bűnözés ellen kell fellépni, de olyan szinten radikálisan, hogy maga a büntettek után megduplázni, megtriplázni a büntetéseket, mert ami a legnagyobb dolog ebben az egészben, hogy nincs visszatartó ereje a bűnözésnek. Nincs visszatartó ereje a bűnözésnek, és Joe Biden erre még csak rárak egy lapáttal, hogy még inkább legalizálja a bűnözést. Tehát gyönyörű, amikor már olyan szinten meg akarod nyerni a szavazókat, meg a fiatalokat, hogy gyakorlatilag legalizálni akarsz mindent. Ugye most a legutolsó nagy beköpése az volt, hogy ő az ittas vezetőket nem is nagyon büntetni meg. Biztos nagyon örülnek azok a családok, akik elveszítették pont emiatt a kisgyereküket, akik el lettek gázolva a járdán, mert egy ittas vezető éppen egy kicsit túlitta magát. Biztos, hogy nagyon örülnek, de ők most le vannak szarva, mert Joe Biden ő most jelenleg szavazókat gyűjt. Vagy hát nem is ő gyűjti, mert ő ugye azért ne érti. Tehát aki egy kicsit sérti a politikát, ez a Joe Biden, ez egy klasszik stróman. Nem is azon, hogy egy klasszik stróman, nem ő maga a strómanok strómanja. Tehát ilyet még tényleg a világ nem látott, ami Joe Biden figura, az most így előtűnt Amerikában. És ennek ellenére vezet jelenleg. Tehát ennek ellenére jelenleg vezet. Igen, hát nyilván azt a fajta Trump politikát valamilyen szinten kompenzálni kell, tehát a másik oldalon azért fel kell húzni az ellenpólust. És kicsit utána néztem egyébként Bidennek, bevallom őszintén, annyi mindent nem tudtam róla, és nyilván azért látszódik, hogy neki van politikai háttere és tapasztalata, tehát nem egy... 37 éve politikus. Így van, több évtizede, így van, és ugye azt is megtudtam, ezt se tudtam, hogy Obama mellett volt alelnök 8 éven keresztül, tehát végig a hivatalban. És én úgy gondolom, hogy nyilván, tehát be kell, hogy valljam, hogy a Trumpnak ő egy igen esélyes kihívója lesz. Ugye nyilván a Clinton idejében megpróbálták a női kártyát előhúzni, ugye az akkori demokraták, az akkori demokrata kampányban. Látták azt, hogy erőt nem tudott felmutatni sajnos, egyébként valljuk be, szoros volt a dolog, viszont olyan konkrét erőt abszolút, nem tudottak. Nagyon szoros volt. Így van, tehát azért ott is a választási rendszer kicsit a Trumpnak a felére billent át, mert nyilván ott azért, hogyha abszolút értékeket nézünk, ott azért nem akkor nyert volna biztos a dolog. Viszont én úgy gondolom, hogy karakter szempontjából azért Trump vitte a dolgot, és most nem akarok mindenféle ideológiai különbségekbe belemenni, viszont most, hogy utána néztem a Bidennek, hát azt kell, hogy mondjam, hogy tehát fel kell kötni a gatyát Trump kampánycsapatának, mert egy valljuk be jó kiállású, politikai tapasztalattal rendelkező, és hát a demokraták számára egy valóban vállalható, legitim emberről van szó. Hát ezzel azért részben tudok egyetérteni, tehát én nem tartom őt egy jó politikusnak, nem véletlenül te sem tudtad, hogy ő volt Obamának az alelnöke. Ha ő ennyire jó politikus, akkor miért nem rakta rendbe az országot akkor, amikor Obamának az alelnöke volt. Ő most már azt hiszem 76 éves, rajta meglátszik akkor, Trumpon kevésbé, ugye azt hiszem ő 74-73, Biden a szabályszerűen szenilis, nem tud végigmondani egy normális beszédet. Régebben sem tudott hozzáteszem, tehát régebben sem volt ez a nagy szónok. Máskülönben hallottunk volna már róla. 37 év a politikában nagyon sok idő. 37 év a politikában rengeteg idő. Az, hogy ő eddig nem volt soha feltűnő a politikai életben és szférában, ennek megvan az oka. Ő egy ilyen megélhetési politikusként volt ott, túl sokat nem osztott, nem szorzott, de mindig bologatott, amikor bologatni kellett. Ez az én szuverén véleményem, és nem kell ezzel egyetérteni. Bidennek bárhány beszédét megnéztem, mindegyik sületlen butasság. Mindegyik egy baromság. De az a legjobb, hogy a saját retorikájába az emberünk belegabolyodik, rendszerűen nem tud összerakni értelmes mondatokat, úgyhogy azért ő amerikai születésű, tehát még arra sem lehet fogni, hogy valami mit más származású, stb. Tehát gyakorlatilag tényleg nem tud rendszerűen összerakni mondatokat. A rettenetesen kellemetlen megnyilvánulásairól nem is beszélve, ahol kisgyerekeket fogdos és nőket. Először én azt gondoltam, hogy ez egy hisztéria, amit próbálnak rányomni Joe Bidenre, aztán amikor már folyamatosan én is azt látom, hogy mint valami bolond fogdossa, de még a Hillary-t is, a kislányokat, a kisfiúkat, a szagolgatja a nőknek a haját, mint valami, tényleg mint valami bolond, de ez komolyan, tehát
Nem tudom, hogy ezt te láttad-e ezeket a videókat, vagy nem, sem. Nem, mondom, nem sokat tudok, csak olvastam. Trump marketing nyersei erőltetik rá a Binderen. Nem, nézd meg, YouTube-ba írd be, egyszerűen hihetetlen, hogy a pali az, nem tudom, tehát nem akarom azt mondani, hogy pedofil, bár ugye ezzel a váddal élnek ellen, nem meg Hillary ellen is, de egyszerűen látszik, hogy ő sem tiszta azért. Uh-huh. Hát igen, ezek a beidegződések embereknél azért előjönnek ilyen bizonyos megmozdulások által, és hát nyilván nem a legjobb véleménnyel lesznek róla az emberek. Mondom, én amit így utána olvastam, nyilván a politikai pályafutását tanulmányoztam inkább, hogy kormányzó volt, és azt is érek egyébként, ki is emelik, hogy a színesbőrű szavazók körében sokkal népszerűbb volt. Tehát nyilván most demokrata létére nyilván ez jobban dominálta színesbőrűek körében. Viszont én tényleg azt látom ebben az egészben, nyilván Obamának volt az alelnöke, hogy most próbálják az Obama, hát most nekik jól bevált politikáját ráhúzni a Bidenre, hogy mivel a Clintonban én tényleg azt láttam, hogy nem látták a demokrata úgymond alternatívát, inkább a nőt látták benne, és ez nem biztos, hogy megnyerő volt, nyilván az eredmény is mutatja, és talán Biden... Ugye, számomra az is hihetetlen volt, hogy ennyire szoros volt a mérkőzés. Tehát én te megmondom neked őszintén, teljes mértékben tehát hiteltelenek tartom Hillary-t is. Tehát nem egy olyan karizmatikus politikusról beszélünk, aki tényleg a világ legnagyobb hatalmát el tudja irányítani. Tehát egy Hillary egyértelmű, főleg ilyen nőszemélyként, hogy fog keleten tárgyalni, hogy fog az oroszokkal tárgyalni, hogy fogja Putyin egyáltalán komolyan venni őket. Tehát itt rengeteg dolgot kell mérlegelni, Joe Bidennél ugyanez. Tehát ő egy aranyos kutya, a Trump az egy farkas. Lehet őt nem szeretni. Tehát ez az, hogy narcisztikus, az, hogy egoista, én ezeken nem vitatkozok, mert ezek gyakorlatilag tények. Valóban lehet, hogy kevesebb az érzelmi intelligenciá is a Trumpnak, mint a többi politikusnak, de ugyanakkor egy olyan amerikai politikusról beszélünk, aki egyszerűen nem fél kimondani azt, ami a szívén van, és ez döbbenetes. Ez hiánybótló feeling. És tényleg az, aki egy kicsit jobban belemerül a politikába, hát ez egy akkora hiánycikk a piacon, hogy ez elképesztő. Tehát én amúgy kifejezetten szeretem a Trumpnak a megnyilvánulásait, kifejezetten követem ezeket tényleg. Tehát egyszerűen lenyűgözőnek tartom, hogy van olyan politikus a 21. században, aki gondol valamit, és kimeri mondani. Imádom, hogy lekezeli a fake newsokat, és lekezeli, hát egyszerűen zseniális. Hát hatalmas nagy troll, én egyébként úgy szoktam hívni, hogy ő egy troll, mert azért valljuk be, a választásokat részben a Twitteren nyerte meg, tehát ez is hatalmas nagy, hát hogy is mondjam, hát kampányfogás, de mekkora lépés ez, hogy az ember a közösségi médián félmondatokba tényleg úgy tud információt átadni, és látszódik egyébként, hogy ez működik az amerikaiaknál, hogy egyszerű mondatokba elmondja azt, amit te is mondod, hogy ami a szívén van. És nem variálja túl, nem bonyolítja túl hosszú kifejtős blogokban, meg akármilyen kifejtésekben, egyszerűen az, amit az egyszerű ember is megért, pontról pontra egybites kommunikációval lehozta az elnökválasztást. Tehát ez le a kalappal. Igen, nagyon határozottan foglal álláspontot, amit ugye a többi politikus nem mer meglépni, hogy nehogy szavazóbázist veszítsen, de a Trump az ebben abszolút eltér, hogy ő nagyon határozottan áll bele bármelyik témában. Igen, meg hát a karizmája az konkrétan tényleg arra sugal a magabiztossága, hogy tudja, hogy mit csinál. Tehát ez nagyon fontos szerintem a politikában, főleg olyan témákban, ahol döntést maga a szavazóbázis a bizonytalan. De ha látják azt, hogy a idézőjeles vezetőjük, vagy az elnökük úgy áll bele valamibe, hogy azt ő megcsinálja, azt ő eléri, nem kell félni, majd ő vállalja a felelősséget, akkor nyilván átbillennek arra, hogy hát jó, tényleg, oké, tehát igaza van, menjünk neki, támogatom. Tehát ez nagyon fontos egyébként ilyen szempontból, hogy az ember tudja azt, hogy mit csinál, és vállalja nyilván a felelősséget, de hát ez már utána következik. Ugye nagyon merész, határozott, bátor döntéseket hoz, amit más tényleg, más politikus nem mer meghozni. Ez is, hogy a WHO-val felmondta a kapcsolatot, és megvonja tőle a támogatásokat, és hozzáteszem, hogy ez egy nagyon korrekt és helyes döntés volt. Tehát a WHO az azért van, hogy pont az ilyen vírusokat
pont az ilyen szituációban van rá szükségünk. Tehát a WHO gyakorlatilag teljes mértékben megbukott. Az volt a kedvencem, és arra még emlékszem, mert a Washington Post is lehozta. Már akkor is botrányosnak tartottam, csak márciusban nem mertem még ezeket kommentálni TikTokon, mert nem akartam félrevezető lenni. Na most lehoztak egy olyat, hogy egy ilyen nagyon viccesen próbálták előadni, mondhatnám kicsit ilyen TikTok-szerűen, hogy mutogatták, hogy mi az, ami jó a COVID-19 ellen. És akkor mutatta a nő, hogy Black Seed, nem tudom, mi a Black Seed magyarul, az a fekete mag, nem tudom, annak az olaja az ugye nagyon egészséges. Nem, az sem jó. Fokhagyma? Nem, az sem jó. C-vitamin? Nem, az sem jó. Akkor mi jó? És mutatták, hogy hát a kézmosás. Aztán előbb-utóbb csak kiderült, hogy gyakorlatilag csak azok halnak bele a COVID-19-ben, akinek rettentő gyenge a szervezete. Akkor várjunk csak, akkor a fokhagyma, a C-vitamin és a Black Seed-ol, az jó lett volna a COVID-19 ellen? Na, háromszor aláhúzva. Tehát a világságait leközölték. A világ hülyeségét most kezdett. Táplálkozz szarul, üljél otthon a kanapén, és mossál kezet, és majd a COVID-19 elkerül. Tudod, miért nem féltem a COVID-19-től? Azért, mert jól táplálkozok, azért, mert vitaminokat szedek, jó fiatal is vagyok, ennek ellenére OVID-intézkedés ellenére megmostam én a kezemet, meg hordtam én a maszkot, de nyilvánvalóan telenyomtam magam C-vitaminnal, amikor kimentem az utcára, hogy ha el is kapom, akkor majd másfél hét alatt gyógyuljak fel, ne két hónap alatt, vagy Isten ne adja, bele ne hallja. Tehát ezek a legalapvetőbb dolgok, amikor hiányoznak, akkor ez a WHO is szerintem nevetséges, ahogy kezelte az egész esetet. Hát egyáltalán nem voltak a tetőpontján itt a dolgoknak, és tényleg hát egy olyan szervezetről beszélünk, aki konkrétan erre szakosodott az ilyen sajnálatos eseteknek a kezelésére, és hát azért láttuk a tényleg globális probléma elején még ott voltak próbálkozások, vagy teljes mondtad, próbáltak egy labdába rúgni, de annyi kapufát lőttek, hogy az ember nem voltak naprakészek. Semmilyen szempontból. Hát olyan nyilatkozatokat tettek, hogy mindenki tudta, hogy hülyeség. Maradj otthon, döntsük be a gazdaságot, maradj otthon, ez volt a legnagyobb megoldásuk. Hát teljes mértékben egyébként felmentették Kínát, én úgy gondolom, és hát tényleg egy ilyen problémának a gyökeréhez, hogyha visszamegyünk, kicsit visszakeresgélünk, azért látjuk, hogy ott Kína hatalmas nagy szerepet játszik. Tudod, hányan megruháztak emiatt TikTokon? Próbálok, tehát TikTokon is, amikor nyilatkozok valami kapcsán, igyekszem felelősségteljesen beszámolni mindenről. Sokszor hibázok, nem vagyok tökéletes, de próbálom a maximális felelősséget vállalni azok után, amiket mondok. Direkt jól utána néztem a topiknak, és már olvastam, hogy gyakorlatilag az 1990-es években, a 2000-es évek elején is többszörösen figyelmeztetik a wuháni piacot, konkrétan azt a piacot, ahol kitűnt a koronavírus, hogy koronavírus kialakulása lehetséges, és az ottani, sem a higiéniai állapotok, sem az ott tárolt ételek nem biztonságosak virológiai szempontból. És amikor én ezt megmertem, szóval mertem tenni, akkor mekkora és nem is értem amúgy ezeket a magyarokat, akik lerohannak engem. Tehát azért tehát nem ilyen One Globe, van élünk, ahol nem számítanak az országhatárok. Tehát van egy törékeny gazdasága minden egyes országnak, és igenis a saját országomat tolom előre. És a mi saját országunknak az az érdeke, hogy verjük az asztalt, és Kínától kárpótlást kérjünk, mert Kína bedöntötte gyakorlatilag a világgazdaságot. Ezt Kínán le kell verni. És megmondom neked teljesen őszintén, leszarom, ha Kína bedől. Leszarom. Mert én elsősorban a magyar életek érdekelnek, utána az európai életek érdekelnek, mert ide születtem, ez a felelősségem, és én a magyarokért fogok elsősorban kiállni, leszarom a kínaiakat. Az ő saját kotyvasztott ők azt a vírust, amit behorcoltak ide, fizessék meg ők ennek a kárát. Érdekes módon Magyarországon nem nagyon alakultak ilyen vírusok, vagy Franciaországban, vagy Olaszországban. De ha ki is alakultak, akkor valamiért a spanyolnáta is megkapta a spanyol nevezőt. Akkor ne sértődjünk már meg azon, amikor a COVID-19-et én kínai vírusnak hívtam. Mert hogyha te már azt mondod, kínai vírus, ez a nem. Egyszerűen a virológiában is megjelöljük a vírusnak a származási helyét. Megjelöljük. És megy ez a tényleg, ez az elbutult vinnyogás. De nem tehetnek róla szegények, ott csak kígyót lehet enni. Hát ezt most a vegánokat küldném legszeresebben rájuk, hogy egyenek inkább gyökereket, és tanítsák meg, ássák ki azokat, de teljesen röhes ez a válasz is. Ez hogy mentesítjük őket minden felelősség alól. Ja, és újra megnyitott a wuháni piac, tehát ez pedig a világ csodája, hogy most is... Tanulunk a hibájunkból első rész. Így van. Pofátlan.
Nem, hát ilyen szempontból tényleg vállalhatatlan ez a viselkedés, és teljes mértékben egyetértek veled, hogy ezért, hogy nem vállalják a felelősséget, nagyon magukra haragítják egyébként nagyon sok ország és nagyon sok embernek az állampolgárait, mert ezt megtenni és tényleg mosni kezeiket, és eltűnni, és úgymond közömbösen hozzáállni, meg ez valóban eléggé felháborító. Tehát egy kicsit gondolkozunk már logikusan. Brutál nagy bizniszt csináltuk a nap végén ebből. Brutál nagy bizniszt. És akkor most ennek csak egy kis köpfoka az, hogy megemlítem az, hogy ja, hogy amúgy tele szórták maszkokkal és lélegeztetőgépekkel az egész világot. Tehát náluk az export aztán az kőkeményen be tudott indulni, és hirtelen egyik napról a másikra Wuhanban megszűnt a vírus. Most már ugye az pont látom, hogy most már konkrét fesztivál is van Wuhanban, tehát a vírus az így eltűnt, és érdekes módon Wuhanból a vírus át tudott terjedni Iránba, Olaszországba, Spanyolországba, de Wuhanból Guangzhouba, Shenzhenbe és más kerületekbe véletlenül sem. És ez senkinek nem meri ki a biztosítékot. Hát ez zseniális. Erről senki nem beszél, csak azért problémázik mindenki, hogy mozgó kell bemenni a boltba. A vírusnak is van döntési joga, és a vírus úgy döntött, hogy Európába akar utazni. Ő Wuhan tartományát nem merte átlépni. Iránba elmert jönni, meg Spanyolországban, meg Olaszországban, meg az egész világba, de érdekes módon gyakorlatilag Kínában sehol más tartományban nem merült fel ez a vírus. Feltételezzük azt, hogy a wuhániak nem is utazgatnak ki Wuhan tartományán kívülre, csak átutazgatnak más kontinensekre? A WHO erről miért nem adott bármilyen számstatisztikát, adatot, hogy ez hogy történhetett meg? Tehát ennek úgy érdekel a virológiai háttere, hogy a vírus miért válogat körzetenként? Miért szeretett bele csak a Wuhan részlegbe, és miért nem mentett más kínai városokba, ahol egyszerűen nem indult el a pandémia, de közben egész Európa meg egész Amerikában tarol? Mondasz valamit. Tehát ezeket az összefüggéseket nem vizsgálja senki, de azért küldjük a WHO számlájára a milliárdokat. Ők kiváló munkát végeznek. Na jó, tippeket adnak egyébként táplálkozási és egyéb szakterületeken. Igen, hogy ott ki a fokhagymát meg a C-vitamint. Igen. Ez egyik legerősebb egészséges antioxidáns a fokhagyma. Tehát meg azt is kijelentették, hogy az antibiotikum semmi nem segít, a természetes antibiotikum van ugye a fokhagymában is, de abszolút szervezeterősítő, de teljesen nevetséges volt a hozzáállásuk. Így van. Hát Szabolcs, én úgy gondolom, hogy elég érdekes témákat vesézgettünk ki, és szerintem elmondtuk minden olyan dolgot, ami a szívünket nyomta, bár sose nyomta, mert mindig kimondtuk, csak egy kicsit nagyobb nézettséggel. Úgy gondolom, hogy keríthetünk még hasonló eseményre alkalmat, biztos lesz majd még téma, nyilván addig történnek a dolgok, nagyon sok víz lefolyik majd a Dunán, úgyhogy én nagyon szépen megköszönöm neked a részvételt, egy nagyon jó beszélgetésben volt részesem, remélem neked is, úgyhogy, persze, úgyhogy találkozunk a legközelebbi alkalomkor. Úgy legyen. Köszönöm már. Még egyszer, minden jót neked. Én is köszönöm, szervusz. Szervusz, szia. Hello.